A standardben 505-ös névvel jött létre egy kis csapat, még akkor ennek jelzője se volt ennek a számnak. Abban az időben már a titkolódzás az megindult, úgyhogy erre az ajtóra, illetve két ajtó volt, két helyiség, amiben dolgoztak, akkor már csak külön papírokkal lehetett belépni, pedig hát valójában semmi különleges nem zajlott. Akkor ők ott különleges áramköröket kezdtek. Többen a műegyetemről is csatlakoztak ehhez a csapathoz. Összesen talán 10-11-en voltak. Az a mag, amelyik azután később átkerült a irodagép kísérleti vállalathoz, vagy ha úgy tetszik, megalakították a irodagép kísérleti vállalatot. Ez már 53-54-re volt tehető, mikor már ez a csapat olyan erőssé vált, hogy létszámban és már eredményeket is fel tudtak mutatni, hogy az meg tudott alakulni. Ez a Békeút és a Forgács út kereszteződésében, tehát Angyalföldön jött létre, akkor ez a Viktória Harisnya gyár épületei és mindenféle támogatással, a mindenféle alatt azt értem, hogy lehetővé tették és biztosították, hogy a korszerű, akkori korszerű technikának megfelelő szerszámgép park álljon össze. Megismétlem az évszámot, mindez 53-54-ben zajlott, és egy olyan lyukkártya géppark fejlesztése, létrehozása volt a cél, amelyik később alkalmassá válik, hogy ennek a gyártása Magyarországon megindulhasson. Mi van egy 80-as, vagy pedig 45-as, tehát a cseh? A hagyományos IBM Hollerith lyukkártya rendszer. Nos, hát elég sokan voltak. A tréfához tartozik, volt egy Kovács Győző is a csapatban. Egy hadmérnök, aki nálam talán egy-két évvel volt idősebb, és aki éppen akkor szerelt le, és ott a laboratóriumban dolgozott, ahol jó magam is részt vettem a munkában. Nos, de nem is ez az érdekes, hanem az, hogy egy igen jól felszerelt cégről volt szó, és a másik feltétel pedig egy nagyon lelkes csapatról. A lelkes csapat, ahogy azt annak idején, vagy most mondani szokás, hogy időt és energiát nem kímélve dolgozott mindenki, van 10-11-en voltak. Az a mag, amelyik azután később átkerült a irodagép kísérleti vállalathoz, vagy ha úgy tetszik, megalakították a irodagép kísérleti vállalatot. Ez már 53-54-re volt tehető, mikor már ez a csapat olyan erőssé vált, hogy létszámban és már eredményeket is fel tudtak mutatni, hogy az meg tudott alakulni. Ez a Békeút és a Forgács út kereszteződésében, tehát Angyalföldön jött létre, akkor ez a Viktória Harisnya gyár épületei és mindenféle támogatással, a mindenféle alatt azt értem, hogy lehetővé tették és biztosították, hogy a korszerű, akkori korszerű technikának megfelelő szerszámgép park álljon össze. Megismétlem az évszámot, mindez 53-54-ben zajlott.